Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, köszönöm szépen, hogy elfogadták a meghívásunkat és éltek a lehetőséggel. Ugye legutoljára 2024. februárjában találkoztunk itt az egyes ütem kapcsán, és ugye akkor abban maradtunk, hogyha körvonalazódik és látszódik, hogy hol tartunk és milyen az irány, akkor összehívjuk ismét az esztergomiakat és beszámolunk a jelenlegi állásról. És nagyon köszönöm igazgató úrnak, hogy ismét elfogadta a meghívásunkat. Nyilván ezek szakmai kérdések, úgyhogy én arra kértem igazgató urat, hogy ő vigye ezt a mai bejárást hasonlóan a 2024-eshez. Nagyon fontos elmondani, hogy ugye a munkavédelmi sisak és a munkavédelmi ruha használata az kötelező, illetve arra kért Bakos Norbert, hogyha kérdése van valakinek, akkor nyugodtan tegyék fel, csak mikrofonba. Tehát kérjék el a mikrofont, és rögzítjük az egészet, aki nincs itt, mindenképpen az egészet le fogjuk adni, hogy lássák, hogy nincs titok, és amit megígértünk, azt megcsináljuk. Úgyhogy, és még egyet szeretnék kérni, hogy az első ütemről beszélgessünk, főként nyilván, hogy olyan szakmai kérdés van, akkor a második ütem kapcsán is igazgató úr tud választ adni. Az a fő cél, hogy a 2 ütem az egybeérjen. Abban állapodtunk meg, hogy én erről tájékoztatom önöket, tehát az első ütem az jövő év első fél évéig be kell, hogy fejeződjön, és az a mi célunk, hogy a második ütem az ebben az időszakban elkezdődjön. Igazgató úr, parancsolj! Köszönöm szépen, én is nagy tisztelettel köszöntök minden érdeklődőt ezen a mai munkaterület bejáráson. Tényleg 2 évvel ezelőtt találkoztunk itt sokukkal, vannak ismerős arcok. Gyakorlatilag tényleg a végéhez közelít az Egyesületnek a munkája, hiszen alig nincs már hátra egy év sem ahhoz, hogy befejeződjön. Azt gondolom már, aki nem is tudott bejutni a munkaterületedre kívülről, sok mindent láthatott már. Nagyjából formálódik már a végső megjelenése magának az árvízvédelmi műnek. Ugye nagyon fontos azt azért az elején tudni, hogy Esztergom árvízvédelmi fejlesztése azért az elengedhetetlen. Ezt megmutatták a korábbi árvizek, de alig több mint egy évvel ezelőtt is egy nagyon jelentős árhullám vonult le itt a térségbe. Én azt gondolom, hogy az a nyomvonalon, ahol jelenlegi árvízvédelmi védvonal húzódik, gyakorlatilag a város hosszú távon nagy biztonsággal nem védhető. Tehát mindenképpen egy új nyomvonalon, egy új árvízvédelmi védvonalnak a kialakítása az, amit meg kell valósítanunk, és ugye ez első lépésben akkor megkezdődött, és hát rövid időn belül az első ütem meg fog valósulni. Nyilván nem lehet látni pontosan, de azért lehet érzékelni, hogy a korábbi, a jelenlegi védvonal meg a most épülő védvonal között magasságban milyen óriási különbség van. Ugye azt kell tudni, hogy a mértékadó árvízszint a Duna mentén jelentősen megnőtt az utóbbi években, évtizedekben, és azt valahogyan az árvízvédelmi töltések magasításával is követni kell. Ugye ott 1,30 méter, másfél méteres magasítás, illetve azok a altalaj terhelések, amik egy ilyen hatalmas árvíznél jelentkeznek, nem kivitelezhetők. Gyakorlatilag a teljes platánfasor kivágásával sem lehet, én azt gondolom, olyan nyomvonalat vagy olyan műszaki létesítményt kialakítani, ami mindenki számára megnyugtatóan oldaná meg a város árvízvédelmét. Ugye első ütemről beszélünk, ugye ez egy olyan építkezés, ami önmagában nem javítja még Esztergom város árvízvédelmének a biztonságát, de rövidesen, reményeink szerint a jövő év első felében meginduló 2-es ütemmel kiegészülve már teljes védelmet fog nyújtani. Akkor röviden néhány szót erről az építkezésről. Gyakorlatilag a hídtól egészen a gátőrház magasságáig tart az a fejlesztéssel érintett szakasz, amit most meg fogunk tudni tekinteni. Gyakorlatilag ezen a szakaszon, a fölöttünk lévő szakaszon gyalogosan végig tudunk menni, és meg tudjuk nézni több ponton, kérdésekre válaszolva, hogy mi is az, ami itt létesül. Amit tudni kell, hogy gyakorlatilag 2 típusa
készül itt az árvízvédelmi vagy védvonalnak. Van egy ilyen összetett szerkezetű, van egy kis földfeltöltés, van egy vasbeton parapetfal. Most a részletekben nem mennék be, hogy alatta nyilván van egy komoly résfal, ami az egésznek a vízzárását, állékonyságát biztosítja, illetve ezekből a kulisszanyílásokból lehet látni, hogy milyen magas lesz majd az a mobil árvízvédelmi falrendszer, ami erre a falra kell, hogy felépítésre kerüljön egy jelentősebb árhullám levonulásakor. Nyilván a kulisszanyílásokba is ezek a mobil elzáró elemek kerülnek majd beépítésre, ha szükség van rájuk. Ugye azt kell tudni, majd ha megyünk, akkor jobban fogjuk érzékelni, hiszen vannak már olyan szakaszok, ahol a fal mentett oldalán található sétányrész, tehát gyakorlatilag a térkővel burkolt járda szint is már elkészült. Lesz egy olyan rész, ahol a példának okáért most ideiglenesen a kivitelező kollégák feltöltötték kaviccsal, ott is lehet majd érzékelni, hogy milyen magasan nálunk. Ezekről a méretekről azt lehet tudni, hogy olyan 90 és 1 méter 10 centiméter között változik majd a sétánytól a vasbeton falnak, melvédnek a magassága, és magának a mobil árvízvédelmi falnak pedig 1 méter 80 centiméter itt az első szakaszon, nagyjából 300 méterig, aztán majd 1 méter 60 centiméterre csökken, és akkor ott a földműhöz való csatlakozásnál meg 1 méter 40, és akkor szép fokozatosan van kifuttatva. A legfelső szakasza pedig ennek a védműnek az egy szerkezetes földmű, az már egy hagyományos töltéskialakítás, gyakorlatilag egy kötött anyagból készült vízzáró töltésmag, mögött egy homokos, kavicsos háttöltés található, és nyilván a árvízvédelmi előírásoknak megfelelő kötött anyag sapkával, humuszolással és füvesített rézsű kialakítással készül a földmű. Ezt is odáig el fogunk menni, és ezt is meg fogjuk tudni önöknek mutatni, és természetesen maga a korona az burkolattal lesz ellátva. Nagyjából ez a fő létesítmény. Nyilván ehhez a nyomvonalhoz más egyéb munkák is csatlakoztak, hiszen a vízoldalon is kellett beavatkozásokat végezni. Itt elsősorban kotrási feladatok voltak. Gyakorlatilag a korábbi Mahad kikötő térségében lévő földnyelvet, illetve a vízben lévő zátonyoknak a kotrása történt meg. Ugye de azért volt alapvetően szükség, hogy a jobbparti hídnyílásnak a visszaállító képességét azt jelentősen meg tudjuk növelni. Ezzel szerettük volna ellensúlyozni azt, illetve azt elérni, hogy ugyanazzal, hogy picikét szűkítjük a nagyvízi medret, azzal, hogy ezt a védvonalat máshova építjük, közelebb építjük a parthoz. Nyilván a hosszú távú cél az, hogy a Kis-Dunákból is kizárjuk az árvizet, hiszen 2 műtárgy fog majd arra létesülni. Kvázi ezzel az áramlást javító beavatkozással viszont a főmederben, ami lényegesen nagyobb visszaállító képességű, még tovább javítjuk a visszaállító képességet, és így ezt egy kompenzációs beavatkozásként gyakorlatilag kiegyenlítettük a 2 beavatkozásnak a hatását. Én azt gondolom, hogy előrejáróban ennyit szerettem volna elmondani. A polgármester úr elmondta, jövő nyáron elkészül a munka, addig még türelmét kérjük a lakosságnak. Én azt gondolom, hogy a kivitelező mindent megtesz annak érdekében, hogy a lehető legkisebb zavarással történjenek ezek a munkálatok. És hát reméljük, hogy nem lesz csend a városba, és ugyanekkor, amikor egy munkát abba hagyjuk, akkor a következő szakaszokon is megindulnak ezek a munkák. Ennyit szerettem volna itt előjáróba elmondani, nyilván most is megadom a szót a lehetőségeknek, és hogyha azokra válaszoltam, akkor elindulunk, először megnézzük a vízoldalát ezeknek a létesítményeknek, és akkor itt a mentett oldalon elindulnánk akkor szépen. Van-e valakinek kérdése?
Paragi úr. Mikrofonban, jó? Köszönöm, Paragi György vagyok. Nagyon rövid kérdéseim lennének. Az egyik az, hogy most az alacsony vízállás mellett lehetett látni, hogy a Kis-Duna medre milyen borzalmas állapotban van. A beruházás keretében sor kell a meder rendezésére, ez lenne az egyik. A másik az, hogy a 2018-as tervek szerint a árvízvédelmi gát össze lett volna kötve a Tátival, és azon valósult volna meg a kerékpár út Tát irányában. Most egyértelmű, hogy ez nem jöhetett létre bizonyos körülmények miatt. A kérdésem, hogy ez nem a gáthoz kapcsolódik, hogy erre esetleg van elképzelés, hogy a Táttal összekötni Esztergomot. És akkor az utolsó az, hogy ez megint egy ilyen inkább személyes és nem kardinális kérdés. Én kajakozom, és egy kiskocsival vagy a Palkovics-padnál, vagy pedig itt a régi Komp kikötőnél toltam le a kajakomat. Nem vagyok egyesületi tag, tehát lesz-e arra lehetőség, hogy továbbra is a Nagy-Dunán vízre tegyem a kajakomat? Köszönöm, nekem csak ennyi. Köszönjük szépen a kérdéseket. Az első kérdésre nagyon egyszerű a válasz. Igen, bent van a második ütemben a Kis-Dunának a kotrása, tehát az is meg fog valósulni. 100 éve volt megkotorva, hogyha jól tudom. Tehát, igen. Tehát nyilván ugye arra készülünk, hogy a műtárgyak küszöbszintje, illetve a jellemző kisvizek figyelembevételével a kotrás az megtörténjen, tehát mindig lesz benne víz, ugye nem úgy, mint most kisvizekkor nem tud befolyni a felrakódott tulladék hatására. Ugye volt egy kérdés akkor a kajakvízletételrel, meg fogjuk mutatni, most már gyakorlatilag szinte teljesen kész az a rampa, ott a Palkovics-tart térségében, ami rendelkezésre fog állni. Tehát az kiváló szerkezetű, minőségű rampa áll majd rendelkezésre. Kerékpárútról a polgármester úr majd többet mond. Nyilván maga az a nyomvonal az rendelkezésre áll. MMV ZRT-vel, önkormányzattal dolgozunk azon. De jobbat tudok. Kehó Pluszban a közlekedési és építési minisztérium elkezdte azoknak a terveknek a felülvizsgálatát és leporolását. Tehát nem kell ahhoz a Dunától területet elvenni, ugyanis Esztergom árvízvédelmi biztonsága szempontjából teljesen felesleges lett volna a Táti öblöt tulajdonképpen elzárni a folyótól, és nyilván amikor árvíz van, akkor mi esztergomiak tudjuk, hogy a Szentgyörgy mezői kerékpárutat sem lehet használni. Na bum, utána megyünk és akkor letakarítjuk, tehát onnan ígéretünk van arra, hogy a hiányzó szakasz Tát és egyébként a Mária Valéria híd, aminek része lesz ugye a szigeten, a felső műtárgyon át fog jönni az Eurovello 6, és akkor azzal be tud csatlakozni ebbe a rendszerbe, kerékpáros rendszerbe. Ez így elég? Nekem elég. Elég volt? Nagyon köszönöm. Látiak is meg vannak elégedve a válaszol, biztosan. És a harmadikat megválaszolt. Rendben. Ez a sója volt. Szuper. Van-e még kérdése valakinek, még mielőtt elindulnánk? Parancsoljon. És szeretnék érdeklődni, elhangzott, hogy ez a szakasz fog elkészülni először a hídig, a Mária Valéria hídig, és a gátőrház vonaláig. Két kérdésem volna. Egyrészt ez a rész mikor fog zárulni, hogy a Kis-Duna irányában mondjuk egyfajta zárást ad, és hogyha a Kis-Duna zárása, illetve a külső zárás megtörténik, akkor a második ütembeli szakasz ehhez képest hogyan lesz időzítve, hogyha esetleg egy nagy víz jön, mert az előfordul bármikor, az a gátőrháznál körül 1,5 méter süllyedő gáz elbírja azt a vizet. Köszönöm szépen. Tehát ugye ebben az ütemben, az első ütemben most csak ez a Dunával párhuzamos védvonal szakasz fog megépülni, tehát ez, hogy ön is mondja, tehát gyakorlatilag nem jelent védelmet még a város számára. Ezt a védelmet azt a második ütem fogja biztosítani, és nyilván nem a meglévő árvízvédelmi töltésbe fogunk a gátőrháznál bekötni, hanem egy teljesen új árvízvédelmi töltés fog a magas partba bekötni, tehát olyan védvonalat kívánunk a második ütemben megvalósítani, amit a zárhullám már nem fog tudni megkerülni. Sem föntről, sem pedig alulról.
Amennyiben nincs több kérdés, igazgató. Van még? Ja, bocsánat. Bocsánat. Mobilgátról beszélünk, rengeteg elem lesz, amit használni kell. Hol lesznek ezek tárolva? Igen, most az első ütemű megvalósítás a Tokodi gátőr, Ledörő telepen került kialakításra egy konténeres tárolórendszer. A második ütemben szeretnénk fejleszteni most az esztergomi gátőrházunkat egy védelmi központtá, és a védelmi központ mellé szeretnénk egy vetérgerenda tárolót is kialakítani, tehát közvetlenül az árvízvédelmi töltés mellett kerülnek majd kialakításra hosszú távon vagy elhelyezésre ezek a vetérgerendák. Tessék? Természetesen meg van tervezve, úgyhogy igen. Nyilván ehhez kell teleprendezés, tehát nem azt kell elképzelni, amit most látunk a gátőrházról, van hozzá elég terület, hogy ezt meg tudjuk valósítani. Horváth Csaba, és az lenne a kérdésem, hogy ez az védmű most mennyivel magasabb, vagy hogy kell elképzelni, mint a Kis-Duna sétányon talán? Erre mondtam ezt az 1,31 méter 50 cm magasságot. Oké, köszönöm. És mennyivel magasabb, mint a Párkányi? Hát arra most nem vállalkozok. Csak hogy itt szóba került a vízáteresztő képesség, hogy merre Szerintem az, hogy magasabb, azt nyugodtan mondhatom, hogy igen, magasabb, de centimétert most nem fogok tudni ennek mondani. Ugye a Dunára közösen határoztuk meg annak idején a mértékadó árvízszinteket. Ugye az esztergomi vagy a párkányi fejlesztés az nagyjából olyan 15 évvel ezelőtt valósult meg, nagyságrendben, lehet, hogy egy kicsit több. Az még a régi mértékadó árvízszintre került megépítésre. Ugye 2013-as Dunai árvizet követően az egész országban, Magyarországon felülvizsgálták a mértékadó árvízszinteket, és akkor emelkedett meg 1 méter 30 cm-re, most nagyságrendeket mondok, az árvízszint ebben a térségben, és ugye magát az árvízvédelmi falat ettől kezdve ehhez kell méretezni. Úgy képzeljék el, hogy a kialakításnál ezt a jogszabályban rögzített mértékadó árvízszintet kell figyelembe venni, plusz 1 méter 20 cm-es biztonsággal kell megépíteni ezt a védvonalat. Tehát ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag ahhoz képest egész biztos, hogy magasabbak vagyunk. Ugye azért tudni kell, hogy a meglévő árvízvédelmi fal a korábbi mértékadó árvízszint plusz biztonságot sem tudta, illetve hát nyilván azt meg is tapasztalhatta mindenki 2013-ban leginkább, hogy a előforduló legnagyobb árvízszintet sem tudta kizárni, hanem azt meg kellett magasítani annak érdekében, hogy meg tudjuk védeni a várost. Kerek volt a válasz, vagy még? Igen, köszönöm. Csak azért kérdeztem, mert amennyire tudom, a szlovák oldalon a védművek magasabbak, mint a Komáromig. Alapvetően így van, vagy volt eddig, most aztán fordul a kocka. Áttoljuk oda a vizet. Bocsánat, azért azt tudni kell, hogy a mértékadó árvízszint mostantól közös, tehát ők is ha fejlesztenek, akkor erre a szintre tudnak fejleszteni. Igen, hát ez az áteresztő képességet szűkíteni tudja mindenütt, tehát az árvíz... Bocsánat, ahhoz, hogy magasabb lesz a védtöltés, az magát az árvízlevezető keresztmetszet nem szűkíti, csak a biztonságot fogja növelni. Megegyeztünk igazgató úrral abban, hogy ha emlékeznek rá, akkor az előző szakaszon itt elvétve volt egy-két koros fa, sőt ugye a Palkovics padnál olyan fák voltak, amiben majdnem én is belefértem volna, mondjuk ez kis túlzással igaz, de most megegyeztünk abban, hogy 110 darab fát fogunk elültetni a Palkovics pattól egészen idáig a nemzetközi hajóállomásig. Ez a fasor, ez díszcseresznye. Láttam olyan hangokat, hogy vöröslombú fákat nem ültetünk fasorba. Na most a díszcseresznyének zöld a lombja, és tavasszal, amikor virágzik, akkor rózsaszín koronával próbáltuk meg ábrázolni. Illetve itt a vízoldalon abban egyeztünk még meg, hogy csinálhatunk egy cserje sort, én bugás hortenziát szeretnék, ami tudják a Piac utcán is van. Ott annyit kért
az igazgató úr, illetve az Édu vízig, hogy a faltól 1,5 méteres távolságot hagyjunk el. Nyilván ez azért is fontos, hogy lássák, hogy a fal szerkezete milyen állapotban van, megjelenik-e rajta olyan, aminek nem kellene ott lenni, viszont ez nem végig lesz, hanem bizonyos szakaszokon lesz innentől a hídlábáig, úgyhogy azt gondolom, hogy pofásan fog kinézni, illetve hogyha sétálunk majd fönt a gáton, akkor lesznek ilyen rakodási pontok, ahol békeidőben padokat és egyéb árnyékoló vitorlákkal lehet ékesíteni a sétányt, a Nagy Duna sétányt. Elég? Így jó, igazgató úr? Mert valakinek van-e kérdése fa, növény és egyebek kapcsán? Mert akkor essünk túl rajta. Igazgató úr, visszaadom a szót. Köszönöm szépen, akkor ez kerek volt. Akkor szép lassan elindulnánk akkor a védmű mentén, de viszont a mentett oldalon közben is lehet kérdezni vagy beszélgetni. Ezt nem látom, itt ez nincs még beparkolt oldalon. Nem lesz meg a hang. Ez a rész itt még, ami fölöttünk, ez még nincs így lefedve, mint ez a mellettünk lévő rész. Ez ugyanilyen fedést fog kapni később? Hát nem, lehet látni azért ebből az irányból, hogy ott az a vasbeton gerenda, az már beköt oda közel a fal tövéhez, és hogy ott egy kőszórás fog lenni. Tehát ez az esztétikus rész, meg az érdemi védőrész lesz akkor ezek Hát szerint. mindegyik érdemi védőrész. Igaz, de díszített kivitel az meg egy nyilván, értem. Igen. A mederrel össze lesz hozva, és hogy végig lehessen menni rajta, abban maradtunk, hogy a kövezés nem szabadon lesz, hanem egy kavicsborítást fog kapni. Igen, főleg ott a lépcsőnél, ahol látszik a piros zsaluzatot, ott lesz egy külön lejárási lehetőség két oldalú lépcsővel. Ott meg külön a rézsük is úgy lesznek kialakítva, hogy átjárható legyen. És itt azt kell elképzelni, hogy itt tudnak sétálni az emberek, és látni a vizet. Ugye korábban, amikor ez nem készült el az árvízvédelmi vonal, akkor ott az útnak a túloldalán kellett sétálni, azon a keskeny járdán. Most pedig azt kell elképzelni, hogy itt lesz egy nagyjából olyan széles járda majd ott, ahol ugye a Simon is áll. Mellette lesz ez a cseresznyefasor, amiről a polgármester úr beszélt, és ez pedig egy térkő burkolatú sétányt kell itt elképzelni, majd hogyha kicsit feljebb érünk, akkor azzal majd látszani fog, hogy ezt mi a végső elképzelés. Így van, hanem ide kell jönni, sétálni. Igen. Ugye lehet most már látni ezekből a szegélyekből, amit leraknak itt a kollégák, hogy hát ilyen széles lesz ez a sétány. És a szintjét is így határoztuk meg, és azért azt is kell látni, hogy ugye mérünk befelé a központi helyre, egyre több lesz a kulisszanyílás, egyre nagyobbak lesznek a mobil árvízvédelmi elemek. A második ütemben az Erzsébet-ligetben ott akár 2 méter 80 cm-es mobil árvízvédelmi fal is lesz. Csak ugye ezeket be is kell építeni. Tehát amikor jön egy árhullám, akkor ezeket megfelelő időelőnnyel be is kell tudnunk építeni, nagy biztonsággal. Hát most pont olyan helyen állok, ahol nem látszik a Palkovics-pad, de hogyha mindenki elnéz abba az irányba, akkor ide jöttünk, akkor láthatta azt a munkaterületet, ahol a Palkovics-padnak a kiszögelése kialakításra kerül. 2 kulisszanyílás látszik ott, 2 oldalról lehet majd megközelíteni azt a kiöblösödő teret, ami burkolattal kerül ellátásra, ahol vissza fogjuk helyezni majd a Palkovics-padot. És ugye most pedig itt vagyunk azon a területen, ahol a sólyázási lehetőség kerül kialakításra, most már azt nagyon jól lehet látni, hogy milyen kiváló műszaki megoldás, én azt gondolom, megfelelő lankás rézsűhajlással és nagyon jó állékonyságú burkolattal került ez kialakításra. És annyit azért mondjunk el, hogy a Palkovics-padért azért küzdenem kellett, mert mi nekünk esztergomiaknak, akinek nincsen története a Palkovics-padnál, ugye, hát ezt nem én mondtam, hanem az órás mester, tehát rajta kell leverni ezt a dolgot, de ragaszkodtunk hozzá, hogy ez meglegyen, és legalább olyan strapabíró lesz, mint a gátnak a fala, tehát sokáig nem kell majd hozzányúlni. Jó, tehát ez a hely azt gondolom, hogy kiemelt fontosságú lesz a jövőben is, és akkor szép lassan elindulhatunk akkor a földmű irányába, és most fogjuk látni azt a szakaszt, ahol
ahol már ki van alakítva a sétány. És ne induljunk el, mert kérdés van, és hát mindenkit érdekel. Attól még... Műszaki dolog nem biztos, hogy mindenkit érdekel. Magának a mobilgátnak van-e műszaki terhelési próbája, és ha igen, hogyan történik? Hát víztartási próbá, nálunk a terhelési próba, és már nyilván szakaszosan, de lesz víztartási próbája, így van. Sőt, a Tokodi mederről telepen készült is egy olyan létesítmény, ahol ott is tudunk külön víztartási próbát végezni majd ezekkel a mobil elemekkel. A víztartási próba az a elemek közötti vízáttörés? Igen, gyakorlatilag igen. Jó, és az alapozásra milyen műszaki terhelési próba vonatkozik? Hát nyilván annak az méretezve van, tehát ilyen szempontból nyilván itt, ha beépítésre kerülnek ezek a mobil árvízvédelmi elemek, ott is lesz szakaszosan próba, és nyilván a kettő együtt kell, hogy teljesítse ezt, hiszen maga a beépített mobil árvízvédelmi betérgerendák csak akkor tudják a vízzáróságot biztosítani, az alapfal megfelelő stabilitást biztosít, és nyilván annak a elmozdulása az csak a mobil árvízvédelmi fal szempontjából megengedhető mértékű. Ismerve a tervező mérnök urat, Medinek Andrást, azt gondolom, hogy nyugodtan aludhatunk ebből a szempontból. Kellően megszámolta azokat az erőhatásokat, ami alapján méretezte mind a vasalást, mind pedig a résfalnak a egyéb szerkezeti elemeit. Van-e másnak kérdése? Itt esetleg? Nincs, akkor további séta. Hát ott tartottunk, hogy most eljöttünk arra a pontra, ameddig meg tudjuk tekinteni a most elkészült művet. Azért nem megyünk tovább ezen az úton, mert végig ugyanezt látnánk, másrészt pedig, mikor ideérkeztem 1 óra magassággal, akkor aszfaltozták, tehát ez frissen van, hengerelve, még kicsit meleg az aszfalt és kicsit ragadós, és hogyha valaki félti a cipőjét, akkor ne lépjen rá. De gyakorlatilag ezt lehet látni, hogy meddig tart maga az árvízvédelmi töltés, ami most elkészült. Lehetett érzékelni, akkor hogyan fog átmenni a mobil árvízvédelmi, meg parapetfalas rendszerből a töltésünk gyakorlatilag egy szerkezetes földművé. Lehetett látni, hogy elhaladtunk azt a végleges kialakított mentett oldali burkolatot, sétány gyakorlatilag, ugye magának annak a mentett oldalán, mert ez az aszfaltos út fog majd folytatódni, és ugye több kérdés is volt ezzel kapcsolatban, hogy hova is vezet az út és hogyan tovább. Ugye erre a választ majd a 2-es ütem fogja megadni, illetve már a polgármester úr is beszélt róla, hogy gyakorlatilag ez az út majd rákanyarodik arra a műtárgyra, ami a Kis-Dunának a felső elzáró műtárgya lesz. Ami hajózható, ugye kérdés volt ez is, tehát kajakkal, evezővel. Mind az alsó, mind a felső műtárgy 5 méter nyilásszélességű és gyakorlatilag kiemelhető vízszintes tengelyű szegmensgátat lesz elzárva. Nyilván az elzárás az a megfelelő árvízi biztonsági szintig fog történni. És gyakorlatilag ez az út azon fog átmenni, és az a kerékpárút pedig akkor ezen a nyomvonalon fog tudni elérni a belvárost. Ez a kerékpár, hogy ott lesz? Itt. Hát vagy ott. Hát itt a járdány? Hát nem, azon az úton. Nem, ezen az úton. És nagyon fontos, hogy a Frankapálya bejáratánál lesz egy sorompó, tehát ezzel meg lesz az akadályozva, hogy itt bárki bejöjjön, drifteljen, gyorsasági versenyeket csináljon. Egyébként adná magát, igen, de tehát funkciójában nem ez a feladata a gátnak, vagy itt a földtöltésnek, úgyhogy ezt meg fogjuk védeni. És aki sétálni szeretne, az majd az sétálni lehet. Így van. Hát ugyanúgy, ahogy a mostani körtöltésen ugye ott vannak a sorompók, itt egy különbség van, hogy az Édu Vízig által, vagy az OVF által használt sorompó lesz, tehát nem kell kikerülni, hanem középen van egy lejtés, és akkor át lehet kerékpározni, illetve a babakocsit, vagy az egyéb kocsit át lehet rajta tolni, a kisnyomtávú kocsit. Van-e kérdése bárkinek? Szilvia?
Ja, azt hittem. Valakinek esetleg kérdése, észrevétele, akkor parancsoljon. Bakos úr ad egy mikrofon. Az a kérdésem, hogy a újságból, televízióból értesültünk arra, hogy a 100-as út az előbb-utóbb ide fog érni a leendő hídhoz. Igen. Annak a bevédése is megoldódik ezzel? Mármint a minek a bevédés? Hát az út keresztszelvénye, az gondolom én, hogy annak a korona szintje olyan magas lesz, hogy ez a mértékadó árvízszint fölött van, ahogy most is ugye a Táti út, ami töltésként funkcionál, ugye a Táti elkerülő út, tekintettel arra, hogy az M100-asnak a csomópontja az abba fog belekötni, ezért azt gondolom, hogy ott az árvízi védekezés az teljesen felesleges. Utána a híd pillér eleme fölött vagy alatt el tud folyni a Dunavíz, tehát ott nem lesz az, hogy elvettünk a Dunától területet, hanem az lesz, hogy funkciójában csinálunk egy olyan teherhidat, ami azt gondolom, hogy Esztergom és Párkány szempontjából a következő évtizedekre meghatározó történet lesz. Sőt, dolgozunk azon, hogy a vasút is rákerüljön. Ez ugye nekünk azért fontos, mert akkor nekünk esztergomiaknak lenne egy európai fővonalunk, és az sem egy utolsó szempont, hogy Párkányban van Szlovákia harmadik legnagyobb rendező pályaudvara, tehát adja magát, nyilván én Esztergomért felelek, de adná magát, hogy a régi papírgyár helyén egy olyan logisztikai központot létre lehessen hozni, ami a vízi, a vasúti és a közúti szállítmányozást el tudja látni. Én is. Köszönjük szépen, ha nincsen más kérdés, akkor Győző bácsi. Az a helyzet, hogy itt vagyok minden nap. Én látom a munkát, és örömmel tapasztalom, hogy ilyen fejlődés van, és elcsodálkozom, hogy még éjjel is dolgoznak sokszor, elsőben mindenben haladunk. Bizonyos vannak olyan dolgok, ami majd az élet bebizonyítja, hogy kell rajta valamit változtatni, de mindenképpen alapodat arra, hogy az árvízvédelmen túl egy kulturált terület legyen itt kialakítás. Én elosztam egy fényképet, már a vízügyes kollégákkal megbeszéltem annak a lejárónak a dolgát, hogy azon kellene majd javítani, és az, hogy itt mindenhol zöld terület lesz, az biztos, hogy nagyon jó. Én tudom, hogy van a városnak, hallok róla, hogy van turisztikai non-profit szervezete, és beszélgetnek sokszor víziturizmusról. Hát én úgy látom, hogy víziturizmus nagy képviségnek mi csinálunk meg a Papatilláig. Nekünk évente körülbelül 800 vízitúrázó jön, aki befizeti az idegenforgalmadót, de ide járnak évek óta a tengeren túli Magyar Cserkészszövetségek, Amerikából, Kanadából, Dél-Amerikából, meg mindenhonnan, és innen mindig az egész magyarországi itt létüket egy Szentendréig való vizitúrával fejezi be. Tehát ez fontos lenne, hogy ez a rész ez megmaradjon. Azon a fényképen látszik, hogy sokszor ennyien vannak itt. Nekünk évente olyan 800 fő körül van az, akik sátorba itt eltöltik, és bizony van úgy, hogy éjjel 10 órakor hívnak föl, hogy itt állunk a kapuba, ugye, mert nekünk nincsen recepciónk, meg mi itt állunk a kapuba, nem lehetne bemenni. Mondom, ha vár 10 percet, akkor be lehet jönni. És akkor lejövök, most is volt, hogy már a gát épült, és a Mária Valley hídnál szembesültek német vizitúrázók, hogy ők itt akartak kikötni, mert már voltak itt, és mit csinálják. A telefont azt tudták, ki is van írva, elhívtak, lementem, este 10-kor a hajóikat behordtuk a Szalmacsárda udvarába, én meg behordtam őket a mi kempingünkbe. Azt hiszem, hogy ez Esztergom szempontjából a vizitúra elég nagy fejlődésnek indul, a kézihajtású vizitúrák, és ennek a helyét meg kell adni. És ezért volt az, amit már vízügyi kollégák segítenek abból, hogy az a lejáró egy kicsit zöldebb legyen, egy kicsit emberközelibb legyen, mert amint ott látja a polgármester úr, hogy a kenusok azok kihúzzák a hajót, mert ő nem tud a stégjemézre szállni. Így van. Köszönöm, hogy ezt a támogatást megkapjuk a vizitúrázók nevébe. És mondom, gratulálok azoknak a építőknek, akik itt tényleg nagyon komolyan dolgoznak. És a másik az, hogy segítenek bármikor, bármivel hozzájuk fordultam, ugye, mert azért mi élünk ott a csónakházban, gondjaink vannak, ők mindig segítettek, mi is hozzáálltunk minden dologhoz, úgy, ami tőlünk elvártak ők. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen.
Köszönjük a kivitelezők nevében is. Köszönjük szépen. Akkor, hogyha nincs más kérdés, akkor javaslom, hogy sétáljunk vissza, hogyha lehet, akkor ugyanúgy együtt, és akkor miután letették a sisakot és a láthatósági mellényt, akkor megköszönjük a részvételt. Jó? Lesz még ilyen, tehát nem azért, mert fukar vagyok, és nem szeretném odaadni önöknek, hanem azért, hogyha lesz még ilyen bejárás, akkor tudjuk használni. Jó? És köszönjük szépen. Be fogjuk fejezni, meg fogjuk csinálni, és jól fog kinézni. Jó? Köszönöm szépen én is. Köszönjük az érdeklődést, szép napot kívánok.